Nagy Sándor szóló karrierje csak nemrég kezdődött, és mégis már második videóklipjének a forgatásán van túl. Ez némileg eltér az elsőtől, ugyanis ez a dal duettnek íródott, mégpedig nem mással, mint Vágó Bernadett színésznővel. Köszönöm. Így van, ez egy Marc Anthony dal, a Sang to Me címet viseli. Igazából nem nagyon tértünk el az angol címtől, Énekelj nekem az a dalnak a címe. Tatán forgattuk az angol parkban, egy gyönyörű szép parkban. Jó magam tudtam arról, hogy ez a park létezik, de hogy ilyen szép, azt nem gondoltam volna. Forgattunk a tóparton, az erdőben, egy ilyen régi várromos környezetben, úgyhogy megtaláltuk a legszebb helyeket. Sanyi, miért pont duett? Azért duett, mert mi nagyon régóta dolgozunk együtt a Bettivel, nagyon sokat lépünk fel együtt. Színházban még ugyan nem játszottunk együtt, de talán volt egyszer egy csapatban, annó 100 évvel ezelőtt, és tervezzük azt, hogy majd 100 évvel ezelőtt. Hogy bízunk benne, hogy ami késik nem múlik alapon, majd még dolgozunk együtt színházban Pontosan. is. Én is remélem. És innen jött az ötlet, mert nagyon jól megtaláltuk a közös hangot ezeken a fellépéseken, a szó szoros értelmében is, és átvitt értelemben is. Úgyhogy arra gondoltunk, hogy akkor mi lenne, hogyha készítenénk egy duettet. Betty, úgy tudom, hogy neked ez az első videókliped, ami azért hihetetlen, mert úgy csinálod, mintha legalább 100 éve ezzel foglalkoznál. Jaj, köszönöm szépen. Én is nagyon jól éreztem magam. Azt gondolom, hogy az első pár jelenet nyilván nagyon izgalmas volt, és izgultam is, de aztán nagyon hamar belejöttem, igaz? Igen, és nagyon jól áll a kamera a Bettinek, ami egy nagyon fontos dolog, mert valakit nem visel el, ez egy érdekes dolog, nem személyválogatásról van szó, de tényleg, és neki is olyan volt, mintha első pillanattól kezdve ez már a 20. Életem legjobb napja volt. Nagyon-nagyon élveztem a forgatást. Ezek szerint nagyon jól éreztétek magatokat, ugye? Jó hangulatban telt a forgatás? Nagyon jól éreztük magunkat, tulajdonképpen végig fegyelmezettek voltunk, 2 napon át forgattunk, reggeltől estig, és a második forgatási nap az ilyen fél kettő körül éjszaka fejeződött be. Hát ott egy picit elveszítettük már az emberi tartásunkat is. Nagyon sokat nevettünk. Ott már nagyon rosszak voltunk a vége felé. De csak addig, amíg a kamera átállt, fényeltek, hogy mondják ezt? Igen. Fényeket beállították, akkor nevetgéltünk, utána megint próbáltunk normálisan viselkedni. Hát akkor ennek örömére ígyunk meg egy pohár pezsgőt. Nagyon sok szeretettel gratulálok nektek. Köszönjük szépen. Én köszönöm. Köszönöm.